A 6,7 milliárdos állatparki fejlesztés első ütemében készült el a látogatócentrum. A cél a korábbi beléptetés kultúrát kiváltása, amivel már a nagy létszámú csoportok fogadása is zavartalanná válik. A bejárat áteresztő képességének növelése mellett a vendégek a csomagjaikat is itt hagyhatják, bérelhetnek a kisgyermekeknek húzható kiskocsikat, és a kerekesszékeket is ki lehet itt váltani. Évről évre növekedett az állatkert, mind nagyobb lett, mind híresebb lett, egyre ismertebb lett, és valahogy a főbejárattal igazából nem foglalkoztunk. Igyekeztünk szépíteni, fejleszteni elsősorban az állatok helyét, a közönségforgalmi tereket, de aztán valahogy ez elmaradt. Aztán, amikor rájöttünk, hogy kéne a főbejárattal is valamit kezdeni, akkor meg sokáig nem tudtunk rá megfelelő pénzt szerezni, míg nem 2015-ben sikerült ezt a közel 7 milliárdos állatkertfejlesztési csomagot elfogadtatnunk. Ilyen mértékű állatpark fejlesztés még nem volt az országban. Az átadó ünnepségen elhangzott, a beruházás nem csak az állatpark, hanem Sóstó gyógyfürdő kapuja is egyben, és egy komplett turisztikai csomag egyik fő eleme. A mi állatparkunk területe az 35,5 hektár, a fővárosi budapesti állatparké pedig a Vidám parkkal kiegészülve, most megy a beruházás 15-16 hektár, akkor nyilvánvaló, hogy ide még több vendég is jöhet. Persze vannak a főszezonban olyan hétvégék különösen, amikor az embernek már az az érzés, hogy ide már több ember nem fér el, de szeretnénk, arra is törekszünk, hogyha a szezonalitás is változna, azaz a jelenleg nem főszezonnak számító időszakokban is nagyon sokan jönnének. A fejlesztés első lépéseként a hópárduc kifutója is elkészült, az európai állatkertekben ritka nagymacskának olyan helyet alakítottak ki, ami hülyen tükrözi a természetes jelőhelyét. Az európai szinten is különlegesnek számító állatparkra kormányzati szinten is figyelnek. Nagyon nagy a látogatottsága az állatparknak. Az is tény, hogy Európa egyik legszebb állatparkja, és ennek hírét is kell vinni. Aki ide érkezik hazánkból, illetve külföldről, mindenki azt mondja, hogy igen, ide vissza kell jönni, és vinni kell a hírét. Most a fejlesztések az, hogy 6,7 milliárd forint a támogatás modellvárosok programja keretében, ez is azt eredményezi, hogy nincsen Magyarországon még egy ekkora fejlesztés állatparknál. Az is tény, hogy ekkora állatparkja ilyen közegben, ilyen természetes környezetben sincs, tehát ez egy egyedülálló és példa mutató mind a látogatóknak, mind akár az állatoknak is. Nagyon jó körülmények között vannak. A fejlesztések 2020-ig folytatódnak az állatparkban, még idén elkészül a Pangeo Centrum, és a szálloda is jó ütemben halad.